ahol élek. Beomló alkonyokon, mint pici denevérek, puha szárnyakon száll a korom, és lerakódik, mint a guanó, keményen vastagon. Lelkünkre így ül ez a kor, és mint nehéz esők, vastag rongyai mosogatják a csorba plétet őt. Hiába törli a bú szívünkről a rákövesedőt. Hatja vér is, ilyenek vagyunk. Új nép, másfajta raj, másként ejtjük a szót. Fejünkön másképp tapad a haj. Nem Isten, nem is az ész, hanem a szén, a vas és olajra való anyag teremtett minket. Ez szörnyű társadalom öntő formáiban öntyintve forró és szélajon, hogy helytálljunk az emberiségünk az örök talajon. Papok, katonák, polgárok után így lettünk végre mi meghallói a törvényeknek. Minden emberi mű értelme ezért búg mi bennünk, mint a méhegedő. Elpusztíthatatlant annyian, mióta kialakult naprendszerünk. Nem pusztítottak eddig, bár sok a múlt. Szállásainkon éhínség, fegyver, vakhit és kolera dúlt. Győzni fogó, még annyira meg nem aláztatott, amennyire a csillagok alatt. Ti megaláztatok, a földre sütöttük szemünk, kinyílt a földbe zárt titok.
utcák, hogy elvadult a gép. Törékeny falvak recsennek össze, mint tócsán gyönge-jég. Városok vakolata omlik, a szökken, s döng az ég. Kinti lett talán a földes úr, a juhász vad ebéd. Gyermekkorunk, velünk nevelkedett a gép. Kezes állat, no, szóljatok rá, mi tudjuk a nevét. És látjuk már, hogy nem soká, mint térdre omlotok, s imádkoztok hozzá, ki pusztán a tulajdonotok. De ő csak ahhoz húz, ki enni maga a dó. Én itt vagyunk, gyanakvón s együtt, az anyag gyermekei. Emeljétek föl szívünket, azért, aki fölemeli. Ilyen erős csak az lehet, ki velünk van teli. Föl a szívvel az üzenet fölé, Ikormos nagy szívet, az látott, hallott, ki napot látott füstjében fulladni mer. Ki lüktetését hallotta föl sok tárnás mélyeinek. Föl, e felosztott föld körül sír, szédül és dülöng a léckerítés lelkünkön, mint a vihar dühöng. Folyjunk rá, föl a szívvel füstöljön Balaton. Föl a szívvel füstöljön Balaton. Míg megvilágosul gyönyörű képességünk a rend, mellyel az elme tudomásul veszi a véges végtelen. A termelési erőket odakint, s az ösztönöket ideben. A költő a rokon nézi, csak nézi, hol, csak hol a kövér puha koron. S lerakódik, mint a
a költő ajkán csörömpöl a szó, de ő az adott világ varázsainak mérnöke, tudatos jövőbe lát. S megszerkeszti magában, mint ti majd kint.